Készítsünk együtt méregtelenítő zöld turmixot, ami még a paraziták ellen is jótékonyan hat, tehát kinyírja őket. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges élettel és ételekkel, meg háztartással. És a mai nap meg is mutatom mindjárt, hogy miből fogunk turmixot csinálni. Mutatom is, hogy mire lesz szükség. Valamilyen zöld levélre, minél harsányabban zöld, annál jobb. Nekem most ez a római selátám volt itthon, de a hidratálás egyébben még teszek bele uborkát is. A gyömbér az nagyon-nagyon fontos, mert antibakteriális, antivirális, és a paraziták kifejezetten utálják. Nem csak szépnek és egészségesnek kell lenni, hanem finomnak is. Ananászt fogok most beletenni, ez lehetne banán is, az ananász az azért jó, ezt a fajtát használom, mert ez nincs hozzáadva cukor, és az ananász alapvetően zsírégető hatású. Ugye már korábban beszéltem a kurkumáról, ez a kurkumin, a kurkumának a hatóanyaga, és az abból kivont hatóanyag még intenzívebb, ez egy koncentrátum gyakorlatilag. Fogunk még használni opcionális, ez kakaóbab, ez is superfood, szuper élelmiszer, és ez ilyen pici csoki darabokat fog eredményezni, ennek nyilván nem óriási lesz a hatása, de gyakorlatilag egy egészséges csoki darabkákat fog eredményezni. És teszünk bele fahéjat, hogy az emésztőrendszerünkbe az erjedést meggátolja, a bátrak, de kizárólag csak a bátrak a végén egy mokkáskanálra negyedet, egy erős kis negyedet rá lehet rakni, nem teszem bele a turmixba, és akkor a turmixal gyorsan le kell küldeni a cayenne borst, és az is nagyon jó hatással van, antibakteriális, antivirális, azt is utálják a paraziták, tehát az is nagyon jó. Ilyen natúr jogurtot fogunk használni, ez kókuszból van, minden vegán, és ez ad egy ilyen sejmességet, egy ilyen teljességet neki, és ha szükséges, kóstolni kell, és akkor lehet belerakni édesítést. Én most valószínűleg nem fogok, de ha tennék, akkor stéviát fogok beletenni, és szükségünk lesz turmixra. Ja, még amit mondani akartam, mert mindig tele vagyok mondani valókkal, onnan tudjuk, hogy ha veszel egy ananászt, hogy jó-e, hogyha így megfogod a levelet, akkor így könnyen kijön. Ki tudod könnyen húzni, így. Elengedi. Akkor már tudod, hogy jó, könnyen lehet, tehát érett. Belerakom a többi hozzávalót, és azt is csináljuk együtt. Ezt meg kell pucolni. Ebből körülbelül ne legyen túl csípős, mert ugye a gyömbér az csípőssé is tesz. Ugye én ezeket mindig megmosom, és akkor úgy hámozom. A kurkumából is fogunk beletenni, illetve a kurkuminból is fogunk beletenni. A fahéjból már rakok bele. Fahéjból mehet bele bőven, mert azt szerintem mindenki szereti. Nyilván, ha a kevesek közé tartozol, egy picit teszek ebből elég ennyi is, mert nagyon koncentrátum. És akkor belerakjuk. Ugye ez egy erős turmixgép, minél kevésbé erős, annál kisebb darabokra kell összedarabolni. Ez egy nagy teljesítményű, vagy nem tudom, milyen jó erős a motorja. Úgyhogy szépen így beledarabolgatom. Így ide rakom. Beledobom ezt a kis kakaóbabot, az igazi kakaóbab. Így. Szépen rakunk bele ebből a kókuszjoghurtból. Ez lehetne kókuszte is, ez azért jobb, mert fermentálva van. Ugye a fermentálás az nálam amúgy is nagyon népszerű. Most ennyit raktam bele. Mindjárt megpucolom a gyömbért. Ezt így itt lehet kanállal lekapargatni, lehet. Én most a gyorsaság kedvéért le fogom vágni a héját.
meg ez viszonylag már a vége volt, úgyhogy itt így. És most én ezt az ananászt fogom meg a levét belerakni, de meg fogom mutatni az ananásznak a pucolását is. Ha már zöld turmix, nem maradhat el a spirulina sem. Ugye ez szerintem az egyik legjobb cég, ami gyártja, saját maguk készítik kontrollált körülmények között, tehát nem tartalmaz semmilyen nehéz fémet ez a fajta spirulina, úgyhogy ebből is fogok beletenni, bár este van, úgyhogy nem sokat, mert ez a spirulina, tehát 2 darabot fogok beletenni, mert a spirulina, hogyha többet teszünk bele, akkor élénkítő hatással van. És akkor mindjárt mutatom az ananásznak a pucolását. Ezt is már megmostam, papírral, mindennel együtt. Lehet, hogy nem lenne baj, ha vennék egy még jobb kést. Na így. Ez a legproblémásabb része. Remélem nem sok levet fog ereszteni. Természetesen a videózásos nap után a konyha nem felvett részek katasztrofális állapotokban van. Mindjárt mutatom, hogy jó vastagon kell levágni. Én most itt ezt le is vágtam, most mindjárt mutatom, hogy megpróbálom vékonyan. Szóval ezeket úgy kell levágni, hogy ne maradjon benne ilyen, van egy ilyen szúrós rész benne, szóval, hogy le kell vágni jócskána. Ugye ezt még levágom, ezt a csúnya részt itt. Igazából elég sok, ami lejön az ananászról, ami ki kell dobni. És egyébként nem is lehet belőle túl sokat megenni. Próbálom mutatni, hogy ezeket kell kivágni, ezeket a részeket, mert belül ilyen kemény az ilyen. Ugye ezt nem tudom, hogy tudod-e, de az ananász, amit megeszünk, ez a növénynek a virág része. Tehát ez a legfölül van, ez olyan, mint a rózsán a bimbó. Csak ő egy ilyen másfajta, azt hiszem, nem tudom, hogy jól mondom, mert javíts ki, ha tudod pontosan, szerintem ez egy ilyen kaktusz-szerű, szugrós is amúgy, és ez a virága. Tehát kellően sokat kell levágni belőle, hogy komfortos legyen enni és élvezhető, de ugye itt van ez a belseje, ezt meg ki kell vágni, az meg megint csak kemény. Amikor Tájföldön voltunk, akkor ettünk ilyen ekkora kis bébi ananászokat, az is szépen ki volt vágva, mert annak is ilyen kis kemény ugyanez a része, ezek a kis pöttyöcskék, és ott is azt tapasztaltuk, hogy túl sokat nem lehet tenni, mert van egy ilyen savassága is, mint hogyha így megmarná a nyelvünket. Szóval vágok belőle egy karikát, és akkor itt lehet látni, hogy ez itt középen, ez nem lehet látni, de lényeg az, hogy ezt itt körbe kell vágni. És az az ehető része. És isteni, csak nem szabad belőle sokat enni, mert aztán ilyen fura íze lesz nem íze, fura érzete lesz. Van ilyen ananászvágó. Ha valaki sokat eszik ananászt, akkor érdemes megvenni. Én nem vettem meg. Így is annyi minden van a háztartásban. Lehet érezni, hogy addig kell vágni, ameddig ez a rész ilyen. Itt ez ilyen puha, így bemegy az ujjam, ez meg ilyen kemény. Addig vágom, ameddig könnyen megy a kés, mert addig biztos, hogy jó. Aztán utána már
lejjebb egy kicsit vastagabb, majd körberágjuk, mint a kukoricát. Na, nagy kis disznó van, de igazából ez ezzel jár. Na, költözik a hivatal, és akkor ebből rakok bele még a turmixba. Beletettem a 2 spirulinát, és akkor, ahogy mondtam, hogy a gyömbér is nagyon sok gyógyhatással bír, antibakteriális, virális, nagyon erősíti az immunrendszert, és a parazitáknak is az ellensége. Ugyanez igaz a kurkumára is, tehát csináltak egy ilyen laboratóriumban ilyen nagyító alatt ilyen hát kísérlet, vagy nem tudom micsodát, hogy ott volt egy ilyen petri csészén a parazita, több parazita, és rácsöppentettek először kurkumát, és meghalt, még a tojások is meghaltak, ami ezekben szerintem nagyon gusztustalanokban van. A kurkumával és gyömbérrel is, meg a cayenne-borssal is ugyanez ez a hatás. Úgyhogy én most kimosakszom, és megcsinálom a turmixot, és kóstolunk. Szóval nagyon fontos, ha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel, kis csengő, te is jól jársz, én is jól járok, és jön a kóstolás. Először is megkóstoljuk az ananászt, amit megpucoltam. Direkt nem kóstoltam még meg, nagyon finom, nagyon-nagyon finom. Én imádom, édes, zomatos, minden. És kóstolom a kis zöld turmixot, ami vérré válik, és isteni, és egészséges, és rengeteg jótékony és gyógyhatása van, és méregtelenít is. Ja, és isteni. Nagyon isteni. Egészségedre, egészségünkre, és jövök a következő videóval. Kriszti voltam, az életfűszeres. Puszi!